Sziasztok! Ma a pociról fogok beszélni, a pocakról, vagy a kisebb hasról. Méghozzá azért, mert elég sok hölgytől hallom azt, hogy hát nem merek kimenni a strandra, nem tudok jól öltözni, mert van egy kis hasam, vagy esetleg nem is tetszem a férfiaknak, mert van egy kis pocakom. Van egy jó hírem számotokra, végeztem egy elég széleskörű statisztikát, nem az utóbbi napokban, hanem az utóbbi években, erre vonatkozóan, méghozzá arról, hogy a férfiaknak mi tetszik. A legtöbb férfi azt mondta, hogy kimondottan óckodik a kockahastól, hiszen azt mondják, az annyira férfias, ők nem akarnak egy férfi hasat simogatni, puszilgatni, ők, hogyha egy hölgyel vannak, akkor egy hölgynek a szép kerekdett hasára kíváncsiak, és azt szeretik megsimogatni. Tehát egyáltalán nem kell megijednünk attól, hogy a férfiak a lapos hasat vagy a kockahasat szeretik, hiszen nincs feltétlenül így, sőt, a statisztikám alapján a férfiak 90%-a szereti a kicsit kerekdett pocakot, ahogy a kerekdett csípőt, mellet, combot, feneket is nagyon-nagyon szeretik. Általában azt vettem észre, hogy azok a férfiak, vagy inkább fiúk, akik a kockás hasat szeretik, vagy a nagyon izmos hasat, ők általában a nagyon fiatal korosztályból vannak, tehát a 17-18-19 éves fiúk, de egyébként ebben a korosztályban is vannak olyanok, akik már a kerekdedebb hölgyek felé irányulnak, ők irántuk vonzódnak, úgyhogy mindenféle hölgytípus bejön a férfiaknak. Ezen kívül, hogy mi tetszik a férfiaknak és mi nem, még az is probléma szokott lenni a pocakkal kapcsolatban, hogy nem tudunk hogyan felöltözni. Nagyon sok hölgy még most is úgy gondolja, hogy csinosan, elegánsan, szexisen csak akkor öltözködhetünk, vagy akkor öltözködhet, hogyha teljesen szűk ruhába bújik. Na most a szűk ruha az lehet csinos és szexis, de egyébként már annyira nem is divatos, illetve nem is mindenkinek illik a stílusához, úgyhogy nyugodtan felvehetünk egy picit bővebb szabású tunikát, egy félvállas kis olyan felsőt, ami egy kicsit bővebb szabású, vagy hogyha szeretnénk mégiscsak egy picit szűkebb vonalvezetésű ruhába bújni, akkor mondjuk egy mell alatt húzott ruhát is felvehetünk, vagy egy magasított derékszabású szoknyát vagy nadrágot. Például egy A-vonalú, magasított derékszabású szoknya nagyon szépen elfedi a pocak problémáit, már ha van, már ha annak számít az, hogy egy picit kerekebb a pocakunk. Tehát nem kell megijedni ettől, nők vagyunk, lehetünk kerekdedek, lehet egy kicsi pocakunk, oda kell figyelni magunkra, tornázni kell, de nem kell kockás hasra törekedni. Ezzel szerettem volna nektek most segíteni, remélem sikerült. Sziasztok!